Sziasztok, gyerekek! Hát, jó pár száz évvel ezelőtt Kínában élt egy szegény parasztember, Wongnak hívták, egyetlen egy öreg kancája volt, az is sovány volt, girhes, nagy szegénységben élt, de egyszerre csak megellett a kancája, és gyönyörű hófehér csikót, egyetlen egy fekete szőztár sem volt rajta, és tudjátok, a magyar mondavilágban is a fehér ló az milyen szerencsét jelent. És jöttek a falusiak, és mondták neki, ó, van, micsoda nagy szerencse ért téged. És azt mondja, van, honnan tudjátok, hogy ez szerencse? És hát fölcseperedett a kis csikó, 6 hónapos lett, és megszökött. És jöttek a falusiak, hogy jaj, van, micsoda nagy baj ért téged. És ez megint azt mondta, tehát honnan tudjátok, hogy ez baj? Hogy eltelt 2 hónap, a csikó a pusztából visszajött, és hozott magával egy csomó vadlovat, és a Wang bekerítette őket, és lett egy hatalmas nagy ménese. És megint jöttek a falusiak, és összetették a kezüket, hogy van, micsoda nagy jó ért téged. És azt mondja, van, de onnan tudjátok, hogy ez jó. És egy egyszer fia volt a Wangnak, és mit csináljon, ott volt a sok ló, hát egész nap egyik ló hátára föl, másikra le, ugye megint egy lóra fölpattant, egész nap lovagolt. Az egyik fogta, ledobta, és kitörte a nyakát, megnyomorodott. Jöttek a falusiak, van, micsoda nagy rossz ért téged. De ez a makacs ember megint azt mondta, honnan tudjátok, hogy ez rossz. Egy év múlva kitört a háború, a faluból mindenkit elvittek katonának, kivéve az ő fiát, és mindegyik ott halt meg a háborúban. És most is föl lehetne tenni a kérdést, na de honnan tudjátok, hogy ez jó? Honnan tudjátok, hogy az a jó, ha valaki életben marad és nem hozta meg? Hiszen ahogy végigmentünk a történet elejétől az egyes fázisokon, láttuk, hogy ugye ami az adott pillanatban jónak tűnik, az az idő és a körülmények változásával rossznak tűnhet. És ugyanaz, ami rossznak tűnt az adott pillanatban, az a később, az idő és az idő elteltével és a nézőpontok változásával jónak tűnhet. Hát akkor hogyan állíthatjuk valamiről, hogy jó és rossz, amikor az egy ingatag, egy stabilitást teljesen nélkülöző, szubjektív, pillanatnyi, röpke mulandó ítélet. Mégis mennyire ragaszkodunk a jóhoz és a rosszhoz, gyerekek. Jézus azt tanította, legyetek tökéletesek, miként atyám tökéletes, ki fölhoz a napját jóra, rosszra egyaránt. Gyerekek, 2 lábam van. Az egyik a jobb, a másik a bal. Ugye az egyik a jó, a másik a rossz. Hát nem járhatok fél lábon, vagy ha fél lábon ugrálok egy darabig, akkor aztán úgy elcsípad, úgy megfájdul, hogy akkor kétszer annyi ideig kell a másik lábamon járnom. Tehát aki nagyon-nagyon erőlteti a jót, az utána bevonza magához a rosszat, és akkor utána a lelkész megöli a családját, meg nem tudom én, az örömlányból meg templomjáró lett. A korábbi iszákosok azok limonádét isznak és prédikálnak a gyülekezetben. Nem kell a jóra törekedni, és nem kell a rossz ellen küzdeni. Az összes bajunk abból származik, hogy elvesztettük ártatlanságunkat, és eltűnk a jó és a rossz megkülönböztetésének a fájáról. És azóta aztán csupa gubanc az életünk, mert mindenki, mind az őrült törekedik a jóra, a jót szeretem magamba fogadni, és persze én is szeretnék jó lenni, és a rosszat azt nem, és ketté hasítjuk az egységes világot. És utána szenvedünk tőle, mert minden szenvedésünk a jó és a rossz elkülönítéséből fakad, gyerekek.
ember embernek szenvedést mindig a jó nevében okoz, és a rossz ellen küzdve. Hát a muszlim az meg van győződve, hogy ő szent háborút vív Allahért és a hitért, amikor fölrobbant valakit. Na, aki meg lebombázza a muszlimokat, az is meg van győzve, hogy ő a gonosz ellen küzd. Mindenki a gonosz ellen küzd, és mi emberek szenvedünk, gyerekek. Hát jó ez így. Ha jó, akkor csináljuk. Ne ítélkezzetek. Sziasztok!